üdvözlünk mindenkit, bele is csapunk a közepébe, és megkérem Bozogány Ágnes, hogy tartsa meg az előadását, a Pásztor Kutyafalota dinamikája a nagyvadak elleni védelemben és hárításban. Köszönöm szépen. A cím értelmében én kell-e valamit tartsak, vagy nem? Nem. Jó. A cím értelmében az arról lesz szó, hogy hogyan dolgozik a falka a nagyvadak ellen. Na most ehhez mindenképp szögezzük le, hogy amikor én pásztorkutyáról beszélek, akkor kimondott az őrzővédő pásztorkutyákról beszélek. A falka az egyértelműen a pásztorkutyák csoportjába kialakult hierarchikus rendszert jelenti. A nagyvadak azok a nagy testű ragadozók, amelyek veszélyt jelentenek a haszonállatainkra. És mit értek az alatt, hogy védelem, illetve hárítás, miért bontottam szét ezt a két szót? A védelem az megelőzést jelent, és a hárítás az már magának a veszélynek a megszüntetését jelenti az én értelmezésemben. Mindenek előtt az előadás során szeretném azt leszögezni, hogy a pásztorkutyák feladata megvédeni a haszonállatot, távol tartani minden veszélyforrást, éppen ezért a nagyvadakat nem leölni akarják, hanem elhajtani, elűzni, ezáltal megszüntetni magát a veszélyt. Tehát nem gyilkosokról beszélünk, egyszerűen őriznek és védenek. Ki lehet a falka vezér? Amint a kép is mutassa, ő nekem egy gyönyörű falkavezérem volt, akitől nagyon sokat tanultam. A falkavezért nem úgy képzeljük el, hogy a legnagyobb kutya, a legerősebb kutya, a legharcosabb kutya, hanem a legokosabb kutya az a kutya, aki a társait bírja dominálni, és ez szellemileg történhet. Elég okosnak kell neki ahhoz lennie, hogy úgy teremtse meg ezt a felsőbbrendűségét, hogy mindeközben nem ejt kárt falkatársaiba. Tisztában van vele, hogy a falka minden egyes tagja fontos a munkában. Falkavezérnek lenni nem csak előnyöket jelent, hanem rengeteg feladatot és kihívást. Ugyanis egy nagyobb falkában nagyon-nagyon komoly feladat rendet tartani, a fiatal feltörekvő egyedeket visszafogni, és őket a munka felé irányítani, biztosítani a szukák hierarchia harca, hogy megtörténhessen, ugyanis ez nagyon fontos a falka fenntartása szempontjából, a romboló egyedeket kiiktatni, eltávolítani, tehát azokat az egyedeket, amik kárt tesznek a falkában, nem pedig a munkáját segítik. Tehát ez nem csak előny, ez egy nagyon kemény kihívás. Van olyan kutyám, aki simán lehetne falkavezér, minden adottsága megvan, és azt mondanám, hogy túl okos ahhoz, azt mondja, hogy neki ennyi feladat pluszban nem kell, ő bőven elég megelégszik a második helyzet. Pedig mindent megtehetne annak érdekében. Az alfa szuka, ki is az alfa szuka? Az alfa szuka az a szuka, akinek egyedüli joga almot lehozni a falkába. Egy nagyon domináns szuka komoly harcokat tud vívni a csatába, és elmondhatnám tapasztalatból, hogy a szukák harca, a szukák dominancia harca sokkal kegyetlenebb, mint a kanoké. Ők nem rettennek meg attól, hogy meg is öljék a társukat. Ez a szukám nekem már több szukát ölt úgy meg, hogy a másik szuka nem volt hajlandó elfogadni, hogy neki nincs joga tüzelni. Olyannyira visszafolytja a társak tüzelését. De ellenyemre is vált ez a tulajdonsága, ugyanis jöttek volt hozzám kankutyát lopni tüzelő szukával. Gondolták, hogy elcsalják a kankutyákat. Ő nagyon gyors, erős, domináns, igazi harcos. Előre futott, lekapta a tüzelő szukát a pórázról, ahogy vezették, megölte és ide dobta a kanoknak, hogy na, meg kellett-e nektek? A falka további... Ja, és miért fontos, hogy egy szuka legyen, ugyanis, hogyha több szuka van, akkor klikkesedés alakulhat ki a falkába, ami felbontja a falka egyensúlyát, és ez mindenképp a munka rovására menne. A falka további tagjai, ezek a fiatalok, öregek, ezeket irányítja a falka mindenkit a maga megfelelő céljába,
Tehát ő be tudja azonosítani, hogy ki mennyire erős, ki mennyire gyors, ki mennyire figyelmes, egyáltalán kire milyen feladat hárulhat a munka beosztásában. A fiatalok végzik ezt az úgynevezett felderítő munkát, amikor is nekik az a feladatuk, hogy bejárjanak egy nagyobb területet, szaglászanak, figyeljék, hol mit tapasztaltak, hol mit láttak, ők ezt játékosságból is megcsinálják. Jönnek, mennek, szaladgálnak, közben még egyet-egyet játszanak, ilyenkor rágcsálókat ejtenek el, tehát ők így több táplálékhoz jutnak, amire szükségük is van, mert az ő munkájuk egy intenzív munka, rengeteg energiát követel, és így tudják azt biztosítani pluszba. Az öregek számára pedig az őrség jut. Az öregek ezt nagyon szeretik, elheverésznek jobbra-balra, egy-egy kulcspozícióba, és azt az oldalt figyelik, ahonnan a felderítők azt mondták nekik, hogy így ott láttunk mezvét vagy farkast járni, jó van, akkor én oda lefekszek, és semmi más nem csinálok, csak azt az oldalt figyelem. Úgy tűnik, hogy a kutya heverészik, hogy a kutya dög, hogy a kutya nem csinál semmit, közben ő ki van állítva őrségbe. Tehát nem igaz, hogy feladat nélküli. Továbbá szeretném még azt is kiemelni, hogy milyen szerepük van egyes ivaroknak, tehát szukák, kanok, illetve heréltek. Munka szempontjából a herélt kutyák semmivel se kevesebbek, mint az ivaros kutyák, ugyanis az ivartalan kanok ugyanúgy megőrzik az erejüket, ugyanúgy megőrzik a rátermettségüket, semmitől se lesznek lustába. A munkájuk egy és ugyanaz, mintha ivarosok lennének, ellenben a hierarchikus harcokban nem vesznek részt, hormonjaik nem működnek, tehát táplálás szempontjából is jóval kevesebben beérik, úgyhogy mindenképp gazdaságos egyes kanokat, akiket nem szeretnénk tenyésztéssel megtartani, ivartalanítani. És akkor a falka omegája. Ki lehet a falka omegája? Arról nincs kép. Mindenképp általában a kis terelő kutyára jut ez a szerep. De érdekes módon a nagy őrzővédő kutyák tudják, hogy az a kutyának más a feladata, neki az, hogy a gazda mellett legyen, ő szaladgáljon, telelgesse a birkát, nem nézik őt ki, ezért egyszerűen tisztában vannak a méreteiből származó különbségekkel, nem foglalkoznak vele. Ugyanúgy falka omegája lehet egy-egy kiűzött egyet, aki egy nagyon rossz stratégiát választva a falka vezérre tör, és épp ezért veszít, és utána a teljes falkába visszazuhan a legaljára. Lehet, hogy második helyről indult, nagyon rosszkor, nagyon rossz stratégiát választva, és csődöt mond, és akkor egyből lekerül a falka omegája szerepébe. Omegaként pedig a teljes kizárás, a falka nem védelmezi, nem szeretik, nem vett részt hierarchikus harcokba, az élelőlemnél ottan teljesen utolsónak ehet, ha marad, akkor eszik, ha nem, nem. Na és akkor a falka felállása egy nyugalmi időszakban. Tehát a nyugalmi időszak az az, amikor nincs veszély. Ebből két helyzet van, az egyik, amikor megy a legelésző nyáj vagy csorda, és a másik a szállás helyen. Tehát legeltetéskor a fiatal tagok ugye követik a nyájat, de ők eltávolodnak jobbról-balról, tehát ők ismételten nagyobb területet bejárnak, próbálják felderíteni, mi jár a környéken, mi nem jár a környéken. Az alfa az egy kicsit később csatlakozik a nyájhoz, tehát ő úgy kell elmenjen a nyáj után, hogy lássa, hogy ki marad otthon, mert fedezet nélkül a szállást nem lehet hagyni. Ugyanúgy helyre tegye esetleg az alfaszukát, jó van, te babázol, itt vagy, kimarad még itt veled, ember van-e még, állat maradt-e itthon, mert ugye őnek irányítani kell ezt az egész folyamatot. Legeléskor is ott jár a falka mellett. Az idősebb tagok azok meg szeretnek úgy szépen bekeveredni a júnyák közé, a észrevétlen maradni. És érdekes módon azt lehet megfigyelni, hogy ez most később, nem? Jó. Na, a másik ilyen nyugalmi felállás, az az úgynevezett a szálláskor, az elrendeződés, hoppá, bocsánat, ez már az ötetés.
a szállásnál, tehát amikor éjszakára készül a nyáj, meg van rekesztve, ilyenkor hogyan helyezkedik ki, hogyan helyezkedik el. Hát a felderítőktől kapott információk alapján a falka vezér kiküldi az őrséget, te ide mész, te oda mész, te amoda mész, a felderítők este még csinálnak egy körútat. A fiatal tagok, azok feltétlen a nyáj körül kell lefeküdjenek a karám szélinél, az öregek azok távolabb őrségben, az alfa szuka az a szállás mellett, ugyanis ott van neki vacka, épület alatt, itt-ott, ahol megbírja csinálni a szállást, a kölykeit neveli. A falka vezér mindennek a középpontjában van, őt ugyanis az teljes helyzetet be kell lássa, és ilyenkor a falka omegája kapja a legocsmányabb munkát neki, ugyanis az a dolga, hogy egész éjjel járjon. Semmi pihenés nincs. Elmegy, meglátogatja az őröket, megnézi, mindenki a helyén van-e. Ha az egyik őr egyet mukkan, akkor elmegy, megnézi, hogy mi a baj, mit tapasztal. Óvatos járkálással a fiatalok, tehát a nyáj körül járkál, segítve őket, hogy ne aludjanak el mélyen. Ők ilyen félálomba kell aludjanak, energiatartalékosnak kell lenniük, hogy bármikor, bármi történik éjjel, az őrségtől kapott információk alapján, akkor tudjanak ugrani. És itt-ott ugat egyet, csak azért, hogy ébren tartsa, meg egyáltalán mutassa, hogy ő még van, ő még éber. Hanem viszont, hogyha valaki lármát talál leadni félelmiben, hogy ő úgy látja és fontosnak akar tűnni, hogy ő most falkas lát, vagy medvét lát, és akkor ilyen oktalan ugatásba kezd, hát akkor bizony jól megverődik, hogy fölöslegesen felkeltette a falkát. Szóval azért nem könnyű neki. És akkor az etetés. Ilyenkor történik meg az esti lefekvés előtt az etetés. Itt az a lényeg, hogy ilyenkor a pásztor össze kell fogja egy kicsit a falkát, hogy a falka egysége újra összeálljon. Sose szabad őket külön etetni, ez nagyon fontos, inkább maradjon éhesen, mint valamelyikkel kivételezzünk, ugyanis abban az esetben mi magunk szedjük szét a falkát. Nem baj, ha egyszer-kétszer éhesen marad. Inkább adjunk többet, hogy mindenki annyira lakjon jól, hogy maradjon az utolsónak is, az omegának is. Itt, amit látszik, kaptak egy egész tehenet. Jó, kezdjük el akkor, hogyan is néz ki a nagyvadak elleni támadás. Az első nagyvad, amiről beszélek, az a medve. Hát a medvék azok a legnagyobb testű ragadozók, teste megünk 250-350 kg közötti, azaz 6-szorosa egy felnőtt kutyának. Tehát egy ilyennel kell megküzdjenek. Megfigyeléseim olyan környezetben történtek, ez ugye erdői havasok erdő, ahol a teljes európai medve populáció jelentős hányada tartózkodik, és ki is számoltam, hogy azaz a medvék sűrűsége a hegyekben 0,2 egyet per négyzetkilométer. Tehát minden 5 négyzetkilométerre jut egy medve, ez azért nem egy olyan nagy szám. Már a kilométer, a medve szám az igen. Tehát őket nem lehet kikerülni, ők ott vannak, az az ő területük, és közösen valahogy meg kell lenni. Putnán, amikor kim voltam, tudta, hogy nekem van 5 medve szomszédom. És ott legeltett közöttük. Tudtam már mindenkinek a szokását, ki mikor jár, ki mikor megy le vízhez. Volt egy kis hangyászmedve a hegy tetejébe, őt határozottan szerettem, amikor a teheneim kihúztak a hegy tetejébe, ő megfordította, ő kicsike volt, ő nem ment nagy a tehenekre, ő csak megfordította őket, viszont a többiektől védeni kellett. A medvék rendszerint magányosan élnek, bátran közlekednek területükön. Egyes megfigyelések mondják, hogy több medvét is láttak csoportosan. Ez valószínűleg egy anyamedve, amíg le nem választott bocsokkal lehettek. Bár olyan ragadozók, akik imádják a friss gyümölcsöket, fűféléket is legelnek. Igazából, amikor bőven van erdei gyümölcs és fű, akkor nem okoznak akkora problémát, mint
úgy mondom én, hogy szezon elején, tehát amikor kikerül frissen a nyál, kikerül frissen a csorda a hegyekbe, akkor még se gyümölcs, se fű annyira, illetve szezon végén, amikor már egyik sincs. Ilyenkor meg ő is neki már tartalékolnia kell a téli időszakra, és akkor neki áll vadászni keményen. A nedvékről azt kell tudni, hogy ők minden idős ragadozók, tehát ugyanakkora eséllyel támadnak éjjel és nappal is, ők nem tesznek különbséget. Zsákmányait szereti a friss hegyi patakok mentén elrejteni, ott hűvösebb van, meg ahogy eszik menet közben, akkor tud inni is. Tehát amikor, de viszont ott a leggyengébb a fű. Nagyon, nagyon szeretünk mi ott legeltetni patak mentén, nyájat vagy csordát, viszont ott ugye még nagyobb a kockázata annak, hogy medvével találkozunk, ráadásul olyan medvével, akinek a zsákmánya épp ott van. Szóval rámegyünk konkrétan az egész problémára. Hát ez, igen, ez elég veszélyes. A medve, ha támadásba lendül, azt kell tudni, hogy ő elszánt. Tehát ő nem csak próbálkozik, ő meg van győződve, hogy neki ez sikerül, és ő ettől eltántoríthatatlan. Tehát magát a támadást kell megelőzni. Zsákmány szerzésében az erejét használja fel, alkalmazza hatalmas karmait. Hát ilyen karmai vannak mind így az ujja, mind amikor ezt így kiengedi, és akkor ezzel teljes mértékben tud, minden irányba tud csapkodni, nem sajnálja. Két lábra áll, ezzel még nagyobb, még hatékonyabb, még félelmetesebb. A szarvas marhákat érdekes módon úgy értje, hogy a hátukra ugrik, és a marjuknál a két lapocka csontot nyitja a széjjel. Tehát ennél látszik eleve, hogy ez, ha tetemre találunk, hogy az egy medve áldozat, hogy a lapocka csontoknál van megkezdve a marha. Ha futába érni utol, akkor először bevág a hasa alá. A medvék legtöbbször így napközben azokat a haszonállatokat vadásszák le, amelyikek lemaradnak, szétszélednek a csordától, nyájtól. Tehát nem vág bele a közepébe, neki bőven elég, hogyha talál egyet, ami úgy védtelen, elmaradt, nincs számon tartva. Hát mikor legelészik a júnyája, akkor is elég nehéz őket számon tartani. Mindig van sánt egyet, félre bóklászik, félre megy. Ez se a pásztor, se a kutyák, senki nem bírja ezt már észbe tartani. Megy egy 300-as, 400-as júnyáj, ez nincs, ahogy figyeljed és folyamatosan számolgassad, hogy minden tag megvan-e. Azt szokták csinálni, amelyekről eleve tudják, hogy ilyen kritikus, hogy kap egy kis csengőt a nyakába, hogyha legalább félre is megy, bár hallják, hogy ott még bán csilingel valami. És akkor azt még ki kell hozni. Tehát ezek a leszakadó egyedek eleve veszélyforrást jelentenek a teljes nyájra, megnehezítik a kutyák munkáját, ugyanis most mi legyen? Ha észreveszi a kutya, hogy lemarad jó esetben, ő is marad egy darabig vissza és figyelgeti, de nem hagy hassa a nyájat magára egyért. És elmondok egy példát, volt nekem egy kutyám, olyan szépen járt a kecskékkel, és volt egy gidót, akit cumiból neveltem fel. És természetesen az nem igazán tudott a nyájjal menni, folyamatosan elmaradt, sírt, jött volna vissza a szálláshoz, mert neki én voltam az anyja, de mégis a kecskékkel is kellett volna menni. Hát a kutyám az nézte, mi legyen vele, most hagyja magára a nyájat egy síró, kicsi, szerencsétlen gida mellett, mert oda ment, leharapta a fejét, kész. Tehát ő ezért egy gidóért nem fogja a teljes nyájat kockára tenni. És biztos, hogy ő jól döntött. A kutyák részéről a legfontosabb mindennek a megelőzése. És erre van egy másik gyönyörű példám. Volt nekem egy Trifán nevű kutyám, aki olyan szépen ment a nyájjal, egy ivartalanított kutya volt, hogy kiszállt, tehát ő követte, hogy merre tart a nyáj, és amikor zárt
háttérből újabb nyílt legelőre kerültünk volna, akkor ő előre ment, bejárta a legelőt, és mikor visszajött, ugatással jelezte, hogy szabad oda menni vagy sem. És az ugatásának a módja volt az, ami vagy szabad utat jelentett, vagy épp azt mutatta, hogy veszély van. Egy gyönyörű látvány volt, és egy nagyon értékes kutya volt ő számomra. A járőrök ugye jönnek-mennek a nyár mellett, próbálják felderíteni, hogy hol jár a medve. Onnan tudjuk, hogy ezek a járőrök esetleg valahol a nyár környékén medvét találnak, ahogyan ugatnak és amennyire messze ugatnak. Ha őket messze halljuk ugatni, és csak néha egyet-egyet ugat, és a hangból halljuk, jelzem, nem látunk semmit, mert erdő vesz körül, fák vesznek körül. Nem úgy van, mint itt a pusztában, hogy kilométerekre el lehet látni. Tehát ugatnak, és halljuk, hogy az ugatásuk lassan távolodik. Azt jelenti, hogy ott járt valamikor nem régi, de valami, de jelenleg nincsen ottan. Amint az ugatás erősödik, gyorsul, és esetleg egy helyről halljuk ezeket az ugatásokat, akkor konkrétan ők már látnak valamit. Ilyenkor a falka vezér még mindig a nyájnál van, és leküldi az erőseket, oda küldi, hogy menjetek, segítsetek. Ha továbbra is erősödik az ugatás, akkor elhagyja ő is a nyájat, biztosítva, hogy az omega, ami rendszerint a kis terelő, ott marad a pásztor mellett, tehát nem szabad azt se jelzés felügyelet nélkül hagyni, és akkor elmegy leerősíteni a falkáját. Amikor már tudjuk, hogy konkrétan próbálnak egy medvét a nyájtól távol tartani, jelzem, ezeket nem látod, sose tudtam se lefényképezni, se lefilmezni, ez tiszta hangból történik ez az egész. Létezhetetlen, hogy ott és akkor rendelkezzél olyan felvevő eszközzel, és olyan gyorsan tudjál szaladni, hogy mindenhez odaérjél és bírjad rögzíteni. Tehát amikor ők már a medvével hallott, hogy küzdenek és próbálják távol tartani, ilyenkor nagyon-nagyon szapora az ugatás, kizárólag egy helyről történik, olyan gyorsan ugatnak, hogy úgy hallatszik, mintha a kutyák sírnának, azt mondják, hogy sírnak, egybe folyik az ugatásuk, tehát nincs meg az a és akkor olyan, mintha sírnának a kutyák. És akkor tudod, hogy ők már konkrétan dolgoznak a medvével. Ezt hallgatni kell. Időt kell adni, és az ugatásukból halljuk azt, hogy sikerült a medvét elhajtani, ugyanis távolodik az ugatás, ritkul az ugatások száma, újra megint kivehető ez a wow, és akkor halljuk, hogy a falka vezérünk még ugat-e, vagy már csak a fiatal felderítő egyedeknek jár, úgymond a szájuk végzik a dolgukat. Amint a falka vezér hangját hagytuk, hogy hallottuk, hogy abba marad, azt jelenti, hogy ő már visszafelé tart a nyájhoz, tehát akkor már minden rendben van. A medvével akkor van nehezebb dolguk, amikor már konkrét zsákmányszerzési céllal támadja meg a medve a nyájat a szállásnál. Ilyenkor már nem elég az, hogy simán ugatnak. Tehát az a medve az úgy jött, hogy én most itt enni fogok. És nem érdekel semmi, és ugathattok, én innen el nem távolodok. És akkor itt áll össze a falka. Tehát itt nagyon fontos, hogy egység legyen. Mindaz, amit idáig a falka vezérről mondtam, hogy feladata, hogy a falka egységét megtartsa. Ha ez azt jelenti, hogy egyes egyedeket néha ki kell iktatni, akkor ennek itt most jött el a szerepe. Ez az összes kutya, ez egyetlen egységként kell dolgozzon. Tehát mekkora ragadozó a kutyával szemben, nem lehet, hogy egyenként támadgassuk, hanem egyikkel váljunk, hogy akkorák legyünk, mint ő. Ilyenkor azt szokták csinálni, hogy a fiatal egyedek támadják a medvét. Ez abból áll, hogy több helyről ugatják, és helyet cserélnek folyamatosan. Nem ritkán látni azt, hogy akár egymás hátán átugranak. Bekeverik a medvét innen-onnan. Ha egyik felé csap, akkor a másik oldaláról már csipi. Keverik. A falka vezér mindez idő alatt ott áll és erősen ugat, bátorítva a társait.
azt is láttam, hogy ha egyik társa hátrálni akar, mert megijed a medvétől, mert persze, hogy megijed egy fiatal egyed, nagyon meg tud ijedni, mikor először találkozik vele, akkor a falka vezér belecsip és visszaveti a harcba, hogy te most ott a helyed, neked azt csinálnod kell. Ha továbbra se, akkor elengedi, de utána omega lesz belőle, utána Isten ments, amit kap az a kutya. A kutyának nagyon óvatosnak kell lennie, ugyanis a medve csapkod, folyamatosan csapkod, bármelyikükbe, bármikor kár keletkezhet, és nem kis kár. Tehát egyetlen csapás az tragédia annak a kutyának. Ezt meg kell tudja előzni. Miért csinálják a fiatalok ezt a fajta bezavarását a medvének? Ugyanis előbb-utóbb azt kell elérjék, hogy a medve valamennyire fixen megmaradjon. Miért? Mert ilyenkor a falka vezér végrehajtja azt a bizonyos medvelovaglást. Felugrik a hátára, a marjába csip, és ezzel bírják ledönteni a medvét. Ugyanis a medve akkor és ott életében először találkozik azzal a tudattal, hogy legyőzött vagyok, tehát van valaki rajtam. Mert ő amúgy nem fél semmitől, tehát ő az erdő királya, neki nincs ellenfele. De ott valaki legyőzte. És ez a bizonyos lovaglás kényszeríti őt menekvésre. Ezt nagyon kevés falka vezért tudja megcsinálni. Mondanánk, hogy ha milyen könnyű, csak ugat, majd felugrik. Nem. Itt meg kell várni a megfelelő pillanatot. Elég hideg vérűnek kell lenni, nem szabad fejetlenül cselekedni, és mindeközben a falka összes többi tagját dolgoztatni kell, egységbe kell tartani, és motiválni kell. És akkor itt egy kép egy olyan kutyáról, aki nem volt elég óvatos. De miért fontos a falka vezérnek intelligensnek, agyilag okosnak és dominánsnak lenni? Hát ezért. A következő eset, amit tárgyalunk, mi van akkor, hogyha farkas támadás közeleg? A farkasok ugye viszonylag pásztorkutya méretű nagy ragadozók, akik csak is zsákmányszerzéssel táplálkoznak, tehát ők nem legelnek, ők nem esznek erdei gyümölcsöt, ők zsákmányolnak, ragadoznak. A farkasok az általam megfigyelt területen szintén elég elterjedtek. Falkában élnek, tevékenységeik mindig előre kiterveltek, észszerűek, nagyon-nagyon okos lények, hihetetlenül okos lények, minket embereket is simán átvernek. Támadó erejüket ugyanúgy a falka lét határozza meg, mint a kutyáknál. Amúgy félénk egyedek emberekkel való találkozást azért kerülik, szarvasmarhára, tehát nagyobb testű haszonállatra ritkábban támadnak, sokkal inkább a birkákat veszik célba, de ne felejtsük el azt a fontos tényt se, hogy számukra a kutya is zsákmány. Tehát a kutyák nem csak védik a haszonállatokat velük szemben, hanem saját magukat is. Ők is bármikor eledellé válhatnak. A farkasok rendszerint éjjel támadnak, vagy olyankor, és azt szeretik a legjobban, amikor zord időjárás van, tehát esik, villámlik, dörög. Szervezetten előre kitervelten hajtják végre, kihasználva maguk javára a természeti és az időjárásbeli adottságokat. Mivel a farkasoknál kizárólagosan természetes szelekció van, tehát ember nem avatkozik bele, minden egyedről biztos, hogy életerős, megfontolt és katonásan végrehajtja a vezérének az utasításait. Ezzel szemben ugye a pásztorkutyák szoka vannak az emberi gondviselésük, az emberi gondviselése. Tehát a pásztorkutya nem ismeri magán azt a fogalmat, hogy öljek azért, hogy létezzek. Most két egymással viszonylag egy kaliberű állat kerül szembe, az egyik véd és védi magát, a másik meg ölni akar, hogy egyen. Ez az egy célja van. Ő nem játszik, ő nem hárít, ő nem akar ugatni, ő nem akarja az erreit felmérni, ő ölni akar ahhoz, hogy életben maradjon. Tehát egyáltalán, mikor a kutya a farkassal szembe kerül, teljesen más a motiváció. A kutya nem mindig van, sőt, nagyon ritkán van tudatában annak, hogy ő magának az életéért küzd.
És itt esik nagyon sok kutya a farkas áldozatául. Ő úgy gondolja, hogy ez most csak egy sima bunyó lesz, és akkor én ezt most elhajtom, és hú, akkor amint én most hű, de jó, erős vagyok, bátor vagyok, és neki megy a farkasnak. Nem ugyanaz a motiváció, próbáljuk mi ki csak saját magunkon, ha haragszunk valakire, kiabálunk. Volna nekünk annyi erőnk, hogy bárkit megöljünk? Nem. A kutya is ugyanígy van. Haragszok, nekiugrok, megverem, de megölni nem tudom. A farkas viszont ő kiskorától ő nem verekszik, nem küzd, nem kiabál, ő. És ezzel az egy céllal áll bele minden egyes konfliktusába. A farkas azon túl fizikailag jóval erősebb, hatalmas kilométereket tesz meg, nagyon szálkás izomzata van, nagyon erős izomzata van. Ugye az is ki lehet mutatva, hogy már maga a harapása jóval erősebb, mint a kutyának. Szóval ha egy farkas harap meg egy kutyát, az biztos, hogy sokkal rosszabbul néz ki, mint amikor egy kutya harap meg egy farkas. Tehát a kutya az jóval gyengébb, ugye rengetegszer adunk nekik folyékony ételt, kenyeret, meg amúgy biológiailag is teljesen más az állszerkezetük, az állatmozgató izmok is sokkal gyengébbek a kutyának. Ne is akarjuk őket egy lapra tenni, ne is akarjuk őket egymással szembe engedni. Lehet látni az interneten ilyen olyan videókat, hogy kutya küzd a farkassal, és hű, de ügyes, és legyőzi a farkas. Ne felejtsük el, hogy az a farkas emberek között van, és számára már ettől le van győzve. A farkas nagyon fél az embertől, és azzal, hogy ő ott kell legyen emberek között, ő már nem ugyanaz. Az nem ugyanaz, mint az a farkas, aki szabadon a saját területén cselekszik, szabad akaratából. Az időjárás olyan szinten befolyásolja megint a kettő közötti különbséget, hogy ugye a farkas az szeret zord időbe cselekedni, ő szokva van, ő nem fél a villámlástól, nem fél az esőtől, tudja, hogy mire jó a kő, tudja, hogy mire jó a szél fújásának az iránya, tudja, hogy ha erről fúj a szél, akkor én nekem úgy kell helyezkednem, hogy a kutya nehogy engem kiszagoljon. Ezt nem tudja a kutya. A kutya csak úgy el van egy helyen, az ő feladatát próbálja ellátni. Nagyon sok kutyánál ugye megfigyelhető, hogy fél a villámlástól, fél a dörgéstől. Azért ez 1400-1500 méter magaslatban sokkal hangosabban hallatszik, mint itt lent az Alföldön. És ezt próbálják ilyen-olyan pásztorkutya teszteken, az úgynevezett lövéstesztel pótolni, hát nem egy és ugyanaz, mert azért a villámlás az jár egy nagy fényjelenséggel is, nem csak egy csattanással, nem csak egy robajjal. A farkasáktól nem fél, a kutyák egy része viszont igen. Most a pásztorok szokták azt csinálni, bár ez ugye nem állatvédő megoldás, hogy a fiatal kutyákat, akit lássák, hogy bizonytalan is félelmet mutat ilyen esetben, kikötik menedék nélkül rövid láncon a legelő közepibe. Hogy ott csattogjon a villám fölötted, ott dörögjön, szokjad. Mert neked meg kell szoknod. Nem az, hogy ilyenkor fogjuk magunkat és elbújunk. Tehát ilyennek nincsen helye. A farkasok ugyanúgy van köztük is feltérképező, felderítő egyet, akik előre mennek, felderítik messziről a karám elhelyezkedését, a kutyák elhelyezkedését, magát a szokást, mikor tér vissza a nyájhoz, a nyáj mikor megy el reggel, hogy vannak a kutyák, stb. És eszerint ugyanúgy visszaküldik a felderítőik az információkat a falkának. Tehát a falkas falka és a kutya falka hasonlóképpen működik, csak ugye egymás ellen. Na most gyönyörű jelenség az, amikor azt halljuk pásztorként, hogy a kutyáink kiülnek a dombódalra, és a szembe levő hegyről vonyítanak a farkasok. És a miénkek visszavonyítanak. Hát ez csodálatos ezt hallgatni. Én imádtam. Na, és ez azt jelenti,
Ez azt jelenti, hogy a farkasok már régóta feltérképeztek minket, pontosan tudják, ki vagyunk, és amikor ez a kommunikáció lezajlik, akkor valójában felmérik a falkánkereit, hány tagja van, mennyi idősek, mennyire erősek, mennyire bátrak. Tehát amikor ezt a gyönyörű szimfóniát mi hallgassuk, akkor napokon belül támadás várható. Amíg a kutya kiül a dombra is vissza, amit a farkasnak azt jelenti, hogy a farkas még nagyon messze van. Tehát aznap éjjel még lehet aludni, aznap éjjel még nem fog történni semmi, de viszont a napunkban már igen. Na most a felmérés szerint, ahogy ők döntenek, megállapíthatják, hogy gyenge a kutya falka, és akkor ilyenkor simán jönnek és lerohanják az egészet. Nem érdekel se kutya, se ember, se semmi. Szétkapják a nyájat. Hogyha... ez úgy történik, legtöbbször is volt ilyenre példa, hogy a farkasok beugranak a karán közepiben, egy vagy kettő vagy három, elkezdik ölni lefele a jókat, a jók megriadnak, széttörik a karámot, és az éjszaka közepén szana szétfut a nyáj a hegyekbe, a kutyák azt se tudják, merre szaladjanak, és onnantól kezdve minden farkas falkatag nyugodtan, ahogy jót akarja, azt veszi célba, azt öli le. Ha egyenlő rangúnak gondolják a velük szembe lövő falkát, akkor elkezdik ilyen-olyan csellel gyengíteni a falka erejét. Ennek az egyik példája az, hogy elővezetnek egy tüzelő szukát, és elcsalják a fiatal erős kanokat, akik úgy gondolják, hogy na most nekik itt lesz a lehetőségük a párzásra, mert falkán belül nem szabad, de kiszagoltak egy tüzelő egyedet, a szuka elcsalja a fiatal egyedeket, becsalja odáig, amíg a saját falkája van, és ott leölik a fiatal egyedeket, és ezzel a falka ereje meg van semmisítve. A másik ilyen, amikor elkezdik éjjel csendbe, az őrséget viszik el. Nincs őr, aki jelezze. Alszik nyugodtan a falka, mert nincsenek az őrök, minden rendben van, közben az őrök már rég áldozatául estek a falkasnak. Ha egyenrangúnak gondolják a farkas falkát, volt olyan jelenség, ez igaz, nagyon ritkán fordul elő, amikor az alfa hím a farkasok közül kihívja az alfa hímet a kutyák közül. Megjelenik fényes nappal, megjelenik előtte és kihívja. Egy az egybe. És ezért fontos, hogy az alfa vezérünk okos legyen, ugyanis egy okos vezér ennek a provokációnak nem enged. Én ezért mindig nagyon-nagyon ki kellett válaszom, ki lesz a falka vezérem, mert olyan nem lehet, aki elé odáll valaki, és azt mondja, gyere bunyózzunk, hogy ne, akkor megyünk. Nem, mert annak annyi. Nem szabad engedjen a provokációnak. Mert elcsalja a falka vezért, a másik farkas falka, ugye egy pár erős hím még követi a kutyát, az alfa kutyát, de a farkas nem játszik tisztességesen. Neki állnak egy az egyben, de beavatkozik a teljes falka. Beavatkoznak, ugye megpróbálnak beavatkozni a kutyát kísérő erős hímek is, de nagyon kevesen vannak olyankor, és már a falkas területén van. Tehát egyszerűen a falkának a legnagyobb erejét elvették, és onnantól kezdve azt csinálnak, nyálja a kutyákkal bármivel, amit akarnak. A hiúz, nem még, a hiúz egy... nagy macska, hát a pásztorok joggal félnek tőle, macska, szaktalan, nesztelen, fákhegyén jár, inyenc, mindig a gidókat, a fiatal állatokat gyűjti be, besurran úgy anyák közé, hogy se a kutyák, se a birkák észre nem veszik. Lefolytja a fiatal gidót, megfogta, elvitte. Reggel azt veszik észre, csak hogy az anyja bőg és nem tudja, hogy mi van. Mert keresi a gidót, és kezdik számolni, és nincs a gidó. Na hát olyankor lehet tudni, hogy a hiúz elvitte. A pásztorok nagyon félnek a hiúztól, azt mondják, hogy nincs az a pásztor kutya, ami a hiúztól megbírja védeni a nyájat. Tehát szerencsére, vagy nem szerencsére, ritkább és csak bizonyos helyeket szeret a hiúz. Tehát ha a nyáj másik szállásra megy, vagy legel, akkor olyankor nem szokott probléma történni. Gazdaként mit tudunk csinálni a falkánkkal, mi a szerepünk, mindenképp vannak bizonyos kritikus helyzetek, amikor be kell avatkozunk, ilyen például, amikor a bocsos anyamedve érkezik a frissen, tehát a még le nem választott bocsaival, ezek már vadásznak, már ölnek, ugyanakkor az anya védelmezi őket, tehát egy iszonyatos erőt képez, nincs az a kutyafalka, nincs akkor a kutyafalkád, amivel ezt a
támadást megbírod hárítani, ilyenkor az embernek be kell avatkoznia, kiabálnia kell, mutatnia kell, hogy itt vagyok, bátorítani kell a kutyákat, fáklyákkal, tűzzel, a tűztől fél, ilyenkor muszáj nekünk beavatkoznunk. Azzal tudjuk még erősíteni a falkánkat, hogy testvérpár megfelelő falka vezért választunk, ezt már elmondtam, hogy miért fontos ez, és ezért a kutyáért én 450 ezer forintot fizettem, a híréjé vettem meg, azért van feltéve, ő egy keverék kutya, de egy tökéletes falka vezér volt, aki nekem megmutatta, hogy miért fontos jó falka vezérnek lenni. Én mellette kárt nem szenvedtem, se kutyába, se állatba, se semmibe. Nincsen már meg. Nincsen már meg. Hát ez egy régi kép, a kisfiam akkora és most akkora. Jó. Továbbá ott tudjuk még erősíteni a falkánkat, hogy testvérpárokat használunk a falkába. Ezek kan testvérpárok. Ugye nem olyan egyszerű ennek a kiválasztása, a triót szeretik a leginkább. Ugyanis alfaszukától, alfahintől született alomba kiválasztani három alkalmas kanegyedet, aki egymással egyezik, aki egymást szereti, mindhárom egészséges, mindhárom megéri a felnőtt kort esetleg. És ez a hármas trió egy nagyon-nagyon erős magját képezi a falkának. Egy hármas, igaz, nekem csak ilyen kettesek sikerültek, egy hármas trió mindent megér a felbecsülhetetlen értékét pásztor számára. Ők egymást fétik, és egymással úgy képesek kommunikálni, hogy csupán a gondolatukból, olyan, mint amikor az ikrek, hogy egyiket, ha bántod, érzi a másik is. Ők jóval erősebbek, azonban velük az a probléma, hogy ők, ha felülkerekednek és úgy döntenek, hogy leváltják a falka vezért, akkor azt megint hárman együtt csinálják. Na de utána, mikor úgy gondolják, hogy jó van, most hárman nem lehetünk falka vezérek, egyikünk meg falka vezérnek kell lennie, és Isten ments, ha ez a három összeverekedik. Tehát a testvérkutyák a harca jóval csúnyább minden más kutyánál, ezért úgy szokták csinálni, megvan a három kantestvér, és akkor ivartalanítás van. És akkor biztos, hogy nagyon-nagyon ütőerő, nagyon-nagyon erős magja a falkádnak. Mi emberként annyit adhatunk meg a pásztorkutyáinknak, a szabadságot, hogy úgy éljenek, ahogy akarnak, hogy kibontakozzanak, és hagyjuk, hogy ők saját magukat képezzék, ők saját magukat irányítsák, legyenek azzá, akik ők nagyon szépen meg tudják csinálni, nem kell mi olyan nagyon beavatkozunk, nem kell mi ezt mindent irányítsunk, mindent tudjunk, mindent megmagyarázunk, csak figyeljük és hagyjuk őket dolgozni. Gazdaként, jó gazdaként természetesen gondoskodnunk kell a táplálásukról, a parazitamentesítésükről és az esetleges tragédiákról, hogyha észreveszünk, hogy valamelyik egyet ki fog esni, akkor esetleg gazdásítsuk másfelé. Mert ha nem, akkor előbb-utóbb megüli a falka. Jó, köszöntem. Belefértem az ötletbe. Nekem több kérdésem is lenne, úgyhogy nem tudom, hogy jól. Egyet. Jó. Én meg azt szeretném megkérdezni, hogy a falka száma az mitől függhet? Gondolom a juhállománytól, A területtől. Tehát 5-5 megőrizni is ugyanannyi kutya kell, mint 500-at. Attól függ, hogy mekkora a terület. Értem. Meg hogy mennyire beláthatatlan. Meg ugye... A fiatal kutyák azok csak fél kutyák. És még egy itt említés történt az ivartalanításra, ugye két három fajta testvér között. Mikor észszerű, jó, egy éves korban még gondolom, nem nagyon lehet falka vezérként kitűnni. Nem, egy éves még gyerek. Tudom, csak ugye utána megvan az ivarérettség. Tehát ha netalántán van tüzelő szuka, ezek ugye dolgoznak a hormonok, tehát három vagy négy évesen érdemes el ivartalanítani. Tehát lehet, hogy hülye kérdés. Sose késő. Nem. Sose késő. Az ösztön nem lesz, nem, persze nem lesz benne, mert ugye ivartalanít. Tehát nem történik meg az a bizonyos termelődés. Jó van, ő agyilag még benne lesz, de csak nem.
De csökken a motiváció. Igen. Tehát ő belekezdene, és akkor rájön fél úton, hogy de minek is akarom én ezt? De a fiatal nálam ez, hogy amikor az apja, és akkor ugye a harcánk előle utódokat. Igen. Azok a munkai vartalanítod. Egy éves korukra. Tehát mutassák meg, hogy alkalmasak erre a munkára. Meg egyáltalán abban a környezetben éljék meg az egy éves volt. Ugyanis nagyon nagy az elhullás. Tehát az, hogy az alfaszoka folyamatosan hozza le az almokat, az nem azt jelenti, hogy szaporodik a falkát. Nagyon nagy az elhullás. Igen. Ugye a kölykeknek csak töredéke ér meg a felnőtt kort. Olyanban elhányódik. Valahogy elhányódik. Volt, nincs, kész. Nincs, ahogy keresek, és ha nem keresi, az anyja nem keresi, senki nem fogod. Ha elhagyta a nyájat, ha olyan hülye, hogy nem talál vissza, akkor menjen, akkor nincs, amit ott keressen. Ez egy nagyon kemény. Jó, akkor másik úrja kisebb. Kíváncsi Világ Péter, ön honnan jött? Én Erdélyi vagyok. Hargita megyében. Hargita megyében. És juhai vannak? Én marhákkal foglalkoztam, és kecskékkel. Említette, hogy a alfa szuka, igen, annyira domináns, hogy mellette nincs tüzelő szuka. Ez azt jelenti, hogy nem tüzelnek azok a szukák? Szeretnének. Tehát én láttam, szeretnének, de az alfa szuka egyszerűen leveri. Volt olyan esetem, hogy fiatal szuka készült tüzelni. Nagyon szeretett volna, ő most megváltja a világot. Az alfa szukám neki ment, és szó szerint addig püföltem, míg a másik alig adott már életjelt magáról. Be akartam avatkozni, hogy szétszedem őket, és odajött a falka vezér mellém, aki rendkívül okos, és számomra örök életemre megmarad a szívembe. Odajött mellém, és akkor az egyszer rám mordult, hogy te ebben ne szólj bele. És akkor ketten leültünk, és végignéztük a szukák harcát. Az alfa szuka lenyomta a tüzelni készülő másodlagos szukát, és akkor a falka vezér felállt, és egyszerűen simán ott hagyta az egészet. Tehát nem méltó az új szuka arra, hogy befedezzék. Ez annyit hozzászó, hogy ezt nem lehet általánosítani. Én ez nálam így történt mindig. Jó, az éveszek, ezt hozzá mondom, mert most úgy volt egy kérdés, hogy ezt nem lehet általánosítani, sőt, az is megfigyelhető, hogy egy falkával egy szuka neki fog tüzelni, és a többit stimulálja. Tehát egy időben rájön a többire a tüzelés. Tehát egy neki fog tüzelni, a többi stimulálja, és abszolút nem zavarja másokat. Majd a kölyök nevelésnél van, hogy a szukát a másik szukának a kölykeit megülik, hogy az övé maradjon, de ezt így, ahogy elmondta, tehát most tetszettek érteni, nem mindig, tehát van olyan, hogy abszolút nem zavarja a másikét, sőt, stimulálják a falkát. Ezért mondtam az előadásban, hogy azért fontos, hogy legyen nem csak egy nagyon-nagyon domináns alfa vezérét kanult, hanem egy nagyon-nagyon domináns alfa szukát, hogy ne történjen meg ez az össze-vissza tüzelés, ne történjen meg a klikkesedés, és ez a hónapokig hurcolódó, elhúzódó, folyamatos, ezt tüzel, akkor most ezért várjuk egymást, azt tüzel, azért várjuk egymást. Jó, jó. Van-e még kérdés? Jaj, azt hittem, hogy intett, hogy vége, kész, hallgass! Én csak mondanék, én 2011-ben jártam Erdélyben, és ott jártunk az egyik esztánál. És ott azt mondta a Jónak azon, hogy ő nem is használ szukákat például falkában, hanem van egy kan, és ugye vannak utódok, vagy éppen más kanok, de azok ugye helyben vannak, hogy csak az egy kan működjön. Tehát a szuka tüzeléskor meggyengítheti a falkát, én ilyet is hallottam például. Ez azért nem teljesen helyes, ugyanis egy szukának léteznie kell. Ez az egy szuka tartja össze és alakítja ki a rangsort. Ha nincs szuka, akkor ugye úgy járunk, mint egy kambulin. Egy darabig jóban elhagyunk, iszunk jobbra, balra, aztán már csak el kéne menni nőzni valamára, mert a hormon az dolgozik. És azon veszük észre magunkat, hogy rögtön menjünk és a kankutyáink esetleg a szomszéd desztennáknak a szukáit kergetik. Jó, de egyben egy kambulin és a többi az helyelve van. Tehát a fiatal egyedek helyelve van. És a herélés is nem csak mindez, tehát a másik, hogy a herélés még a tekergését is van. Tehát, hogy nem mindenek, tehát ugye van ez az egy szuka, más, tehát nagyon veszélyű, hogy megérjük, csak akkor menjenek. Igen, ha nincs. Ez az egyik, a másik oka a herélésnek, hogy ne adják a nyájat, mert egyre gondolnak, és a kutyáig ott nem látod csak 5 napon, hogy elmeszek. Addig, amíg az a tüzelő szuka ott van, főleg van egy keményebb falkát, és a másik ott szétver, és ott feküsznek végig, és tehát ott nézegetőd a hajfő is. Én
Maximumát. Jó, van-e még egy kérdése van még, majd lehet folytatni később, ezért még ott a hölgy. Azt szeretném megkérdezni, hogy olyan van-e, hogy a fiatal legyenek, ha jól rosszak, akkor átmennek a szomszédba a tüzelőszüket keresni, hogyha az alfa, és tényleg nyilván az alfa nem engedi őket szállásokat. Tehát van-e arra? Nekem most egyéves kölykek vannak otthon, és általában egyéves korig még nem mennek el más szukához. És ugye egyéves korukig eldönthetjük, hogy akarjuk-e tenyészteni, nem akarjuk, megfelelő tekerigé, hajlamos-e, mennyire van benne ez az egész összetartó szellem, mennyire akarja a falkához tartozni. Azt szeret jobban tekeregni, akit egy kicsit úgy a falka is úgy kinéz, szóval ő nem látja annyira fontosnak, és nem látja az esélyt, hogy valaha abban a falkában, aki ő lesz, egy név lesz valaki abban a falkában. Egy éves korukig azért nem szoktak. Nekem is ott vannak a kölykök, nem érdekli még. Egy évesek, de nem érdekli még, hogy tüzel vagy nem tüzel valaki. De nem külön fognak menni, hanem oda is el fog menni az a nagy kontát. Egyszerűen még ilyen, tehát hogyha megérzi azt a másodikra, elmegy a falka lesz, és ők mennek utána. Tehát ez olyan, mint a bandázás, hogy kicsit elmegy, hogy mennek a nagyobb vas, az a hátvég, ugye a nagy asszalkati verekedjeték megint aztán még így. És akkor ezek a kicsik ott vannak, ugye a nagy intézi a dolgát, és akkor elfárad. Ha kicsit arrébb menj, vagy valami nagy kutyáival ott a másikokkal verekedni, és akkor azért vannak ezek a fiataloknak, hogy gyorsan, és lehet, hogy sokszor ez a fiatalabb, fogja megcsinálni ezt a munkát, míg az öreg elvált, többiek, pedig a fiatalok. Meg ugye a felderítők is mindig a fiatalok, tehát a felderítők azok, akik hamarabb észreveszik, melyik az egy nagyobb területet beállnak. Ezt tűnhet tekergésnek, de valójában egy felderítés egy nagyon fontos munka, hogy megtudni, hogy mi van a környéken. Ez tűnhet tekergésnek, de nem az. Ez valamint most már úgy sem következik, hogy elmény. Már mi lassan át fogunk fogni. Hazzák, hogy ilyen nagyon megy át a kicsit mégis a bőrgéstől. Hát azért már jó falkod, ezért kicsit a bőrgéstől. Le is filmeztem, nem tudom, a fel is fogok rakni, ne csinálják. Mondom, így hajladoznak a fák felőt, ezek mondom, le erre filmezem, nem ki mit csinál. Hát a falkod ezért a fás színben lé van üdve a csutak mellé, teverészik, kivolt egy tüzelőszuka kötve, három fiatal kutya úgy dörgött, meg se lőtték, hopsz neki. Aztán a fiatal kutya. Tehát a fiatal az mindig ott a nagy nyomában. Amikor véletlenül észreveszi, hogy egy kicsit, arrébb van, ő már ott már mit csinálta. Ezt majd szerintem a következő előtt, amíg fegyvizem, amíg szeretném megkérni, hogy a következő kérdés még tegyek fel. Jó, Ági, még akkor tégek is. Hát a semmiből. Ki tudok alakítani egy falkát? Igen. Igen? Igen. De nem, nem úgy történik az első alapító tagok összerakása, hogy én megtetszik ez, megtetszik amaz. Én nekem ez úgy sikerült, hogy az első mag azt a híre alapján vettem meg. Tehát tudtam biztosan, hogy ők jó kutyák, pásztorkutyák, falkába dolgoznak. Azt szerint vettem meg. Van egy nagyon-nagyon brutális módszer, amivel a falkát össze lehet kovácsolni, nem biztos, hogy engedélyt kapok ennek az elmesélésre. Köszönjük szépen! Köszönjük az előadást!